baromság, amit csinálunk, Róbert. Helyezzem el a elhelyezendőt a helyre. Sokat megyünk külföldre autóval. Remélem ott jó lesz, ahol mások szokták rakni. Váltsatok eurót Pesten, jobban jártunk. Mindjárt itt vagyunk a határnál, forinttal a zsebünkben, vagy a kártyánkon. Nyilván nincs nálunk euró. Minek az, ugye? Úgyhogy megnézzük Magyarország mennyire tartogat itt a határ közelében, amit azért elvárnál. Valutaváltót. Úgy szépen fogalmaztam. Nem megéri tévébe dolgozni, nagyon jó. Váltottunk eurót. Gyakorlatilag előbb beszéltünk, azt most meg tudjuk erősíteni. Pesten váltsatok, vagy megvan ahol vagytok, de a határ mellett, mert 40 forintos különbség van. hát igen. Igen. Azt ki lehet számolni, hogy mennyi mínusz, hogyha mondjuk 40 000-et átváltasz. Természet. Ausztria megtanulta nem szétdobni a természetet. Nyár van, azt kell, hogy mondjam. Amúgy időgondolat. Akkora hülyeség volt ezt a cipőt felvennem. Szóval átvettük a szállást, ami meglehetősen szociál. Relatív közel vagyunk a hegyhez, most majd megnézzük, hogy hogy megyünk fel, mert hogy azt nem tudjuk. Filmünket támogathatná a Ród is. De nem tesz, inkább megvettük. Lehetné. Csak lájkolna is meg. Legközelebb, amikor majd ilyen ötletünk van, hogy elmegyünk gondolom ennél vannak nagyobb őrültségek is, olyanokat csinálni. Ezt úgy támogathatná. Igen, esetleg, mert akkor jó felvesszük. Ja! Alsó-Ausztria legmagasabb hegycsúcsa magasságával eléri a 2076 métert. Az Alpok fő vonulatának utolsó tagja. A hegység látképe Észak-Burgenlandból, Bécsből és az Alpokalja tájegységről is jól megfigyelhető Kőszektől Sopronig. Vettünk ételt a Spárban. Vagyis valami olyasmit, ami úgy tűnik, mintha étel lenne, de... Képesek vagyunk hidegen enni a konzervet, mert nem vagyunk hajlandóak szóba állni senkivel itt, mert annyira csúnyán és osztrákul beszélnek, hogy... Tehát inkább hidegen megeszik a úgyis rossz sóletet, ami ebben a kiszerelésben kapható. Én megkenem a túró állagú, eredetileg amúgy ilyen szendvics krémet a knekkebrötömre, miközben a raviolim nekem viszont melegszik. Oda támasztottam a fűtéshez a konzerv raviolimat. Majdnem 1 kiló tésztát vettem véletlenül, mert nem volt kisebb kiszerelés. Menjünk. Puchberg az osztrák Alsó-Ausztria szövetségi tartomány Neunkirchen járásának mezővárosa. Kedvelt üdülőhelye volt a fővárosból érkező vendégek számára, egyben Schneeberg felfedezésének központja. Annyi megjegyzést fűznék hozzá a szobához, hogy egy ilyen
kulcs járt hozzá, illetve kulcs tartó. No de ha ezt esetleg benne hagynánk az árba, így, ez reggelre így néz neki, ugyanis ez olyan nehéz, hogy ez csak na. Van Ausztriában egy törvény, amit nálunk is be akartak vezetni, ugye? Volt is. Volt is, csak nem szerettük. Így se szeretjük. Vasárnap. És nincs mit ennünk nagyon igazából. Egy kis maradékon kívül. De mi éppen egy hegyre akarunk fölmenni. Szóval szombaton be kell vásárolni mindent. Legkésőbb. Különben leszop oda. Hova megyünk? Oda! Szóval reggel indultunk el mégis inkább a hegyre, mert a második nap, mert úgy voltunk vele, hogy nem kéne sötét edésbe ott meghalni, közben iszonyat bepárásodott minden, mert hát rendkívül hideg volt éjszaka, gondolom. Úgyhogy most itt kiparkolunk a szállásról, fölmegyünk a libegőhöz, mert hogy azzal megyünk fel egy darabig, eszünk, aztán föllibegünk, aztán felmászunk és megyünk haza utána, és holnap megyünk dolgozni ugyanabban a munkába, ahol eddig, és semmi nem történt volna egész hétvégén. Róbert szerint magasan vagyunk. Hát anyámat, hogy olyan hülyeségeket találok. A hülye fejem meg. Mondjuk hagyjad már. Megszakad a végére, Róbert. Miért találok ilyen hülyeséget? Már szeretne itt meditálni. Vidd onnan a telefon, attól is félek, hogy leesik. Igazából egyetlen egy dolgot nem szeretek a magasságban, az, hogy nincs alattam semmi. Az a baj, hogy nem jöttünk túl sokat. Szóval nem sokat jöttünk eddig, de már most iszonyat fárasztó, nagyon keveset jöttünk tényleg. Nagyon csúszós köveken, mert gyakorlatilag a folyás mosta ki ezt az ívet. Haladunk. A legnagyobb erőt az adja, hogy öreg anyók mennek el mellettünk. És ebből kifolyólag te is felszívod magad, hogy ez menni fog. Hagyd abba. Miért van itt egy cigicsink? Cigi! Vigyázzel, megteszik első kicsit nagyobb pihenőnket. 3-4 perc. Mert ez most a nagyon meredek rész. Tehát ez nagyon ipar példa mutatja is. Farmer! Nadrág! Nagyjából olyan már 2000 felé közelítünk magasságügyileg, ami ebből is látszik, hogy rendkívül magasan vagyunk, és hogy hát ez bizony itt már nem kedves, tehát ez tényleg nem amatőröknek is kezdőknek való, mert mi azok vagyunk, és ezt most ebből tapasztaljuk.
Hát ez nagyon nehéz. Tehát borzasztó nehéz. Edzés kell ehhez. A kecske üzemmód! Mit mondasz, Robert? Az ott mi? Profi hegymászóknak innentől kezdődik el az élvezetes rész, hiszen innentől már a kapók kifeszítve várják, hogy köteléket belehallgassák. Itt valaki lakik, gondolom én. Nem mondom azt, hogy a következő egy évben fogunk hegyet mászni, de fogunk majd. Ilyen médiaanyagot nem csinál egyik kocka semmi. Miért nem? Gyertek ide! Másképp fogjuk értékelni az életet ezután. Visszamenni a hétköznapokba, ami jó amúgy. De itt ez nem hétköznap, bármi lehet. Van egy-két pontja, amikor azt mondom, hogy ezt nem tudjuk tovább csinálni, mert nagyon meredek, nagyon csúszik, nincs hova lépni. Úgyhogy ez nem gyerekjáték, nagyon oda kell figyelni, mert rossz lépés és nem találod magad. Jelezném, hogy az úr mezitláb van. Szóval eljutottunk a nagyon nehéz tereptől a fennsíkig, ami nagyjából itt található. Innentől kezdve már csak egy kis dimbes dombos részt kell megmászni, a minden dimbes dombosnak számít arra végig, odáig, és ott már hó van, egy kevés. Úgyhogy ma még hóba fogunk markolni. Elérkeztünk Sanyibárnak a lényegéhez. A hóhoz. Meg ez hó. Anyját. Nagyjából már felértünk a hegytetőre, amikor Dániel kijelentette, hogy mondd el a szőlőcukor. Rengeteg pillanat volt, amikor szükségem volt rá. Sokszor az életembe is került volna majdnem. És már ez akkor szőlőcukorra itt járkálni. Hozzáfűzni valót? Lesz még rosszabb is annál, amit gondolsz, hogy az volt. Aztán majd olyan pillanatokra van ezt megfogjuk. Levonhatnám azt, hogy
kezdőként elszálltnak, tehát mindenképpen kitartás kell ehhez és elszántság. Csak úgy egy gondolatból az nem fogja itt. Főleg ami itt volt félúton, 4 kézláb fölfelé, ilyen meredeken, hát ezeket mi se számoltuk és meglepett, és ha tudjuk, akkor lehet, hogy nagyobb félelemmel jövünk. De ez itt hó. És nincs annyira hideg egyébként, amennyire kellene az, hogy ez legyen, úgyhogy ez itt van most. Itt az elgondolkozol az életeden. Pillanatig nem kedves a hegy. Jó, 1 millió. Ilyen mozgó dolgokhoz szokjunk hozzá, mert ez tök sima. Ez ami a lábam között van, ez nem volt itt. Nem jó! Ebbe a cipőbe ide jönni, én is itt hagynám. De akkor miért ment föl tovább? Ő azt mondta, hogy felmegy akkor is, és valóban. Üzenem a jövőbeli önmagamnak, hogy ez egy nagyon jó dolog volt. De az ilyenre való tekintettel, kedves Robert. És kedves Borbála. Ezt teljesítettétek? Nagyon szép, De elég volt. pont egyszeri alkalomra teljesen jó. Az Ausztria ostora. Robert, a Ausztria ostora. Mi van anyád? Mi van Attila? Meg Attila mi? Mi van? Hát átférek. Lezárták, 10 perccel ez még ment és vége. Úgyhogy további. Szerintem 1 kilométert így sétál. Hát ja, sötét van, és hát kicsit beszoptuk azzal, hogy lejárt a libegő, de így 5 percen múlt nagyjából. Tehát azt tudta, elfogadtuk, hogy le fog járni, de az, hogy 5 percen buktuk el, az így nagyjából nem számoltunk vele. Borinak fáj a lába, ilyen kis, de egyszer csak hazajutunk.